Ez elég mi volt a nagy megbeszélés nálatok? Mi volt? Taktikát beszéltünk. Ja, volt taktika, mivel berohantunk. Mi falat? Ja, jó. So, 2 or 3 of us will try and go in the left flank outside, and the rest of you should stay inside in a defensive formation and steadily go forward. Only the 2 of you go outside? You can come. 3 is better. No, I just say. I just say, but you can go. Akkor te kijössz velünk? Jó, akkor 3-an menjünk kint, többiek maradnak itt bent, és lassan menjetek előre. Yeah, slow push. Ja? Nem kell el 8 órát taktikázni. Az arcomba lassan. Tényleg? Másra nem egy kicsit többet adni. Kurva jó az. Ráadásul mellett egy Airsoft, az is szarabál. Aha. Hit! Nagyon lőnek, a másik oldalt próbálhattok menni. Yeah! Bal oldalt megpróbálsz előre menni. Én nem tudok kijönni innen. Cover me. Now, shoot. Hit. Mindig a fejemet. Nem gond.